Ez már a híradó 8 órakor. Radnai Csaba vagyok. Jó reggelt kívánok! Beismerő vallomást tett a Taylor Swift bécsi koncertjén merényletre készülő osztrák fiatal, aki a hatóságok szerint hűségesküdtett az iszlám állam terrorszervezetnek. Az eddigi információk szerint a 19 éves észak-macedóniai származású fiatal pokolgépekkel és szúróvágó fegyverekkel felszerelkezve készült vérfürdőt rendezni a koncerten. A hatóságok két másik gyanúsítottat is őrizetbe vettek. További részletek jönnek Köves Andreától Bécsből. Egy filmfeldolgozó üzemben dolgozott, innen tulajdonképpen tulajdonította el azokat a vegyi anyagokat, amelyek már most lehet tudni alkalmasak bomba készítésére. Ráadásul, ahogy azt a különböző portálok közzé tették, ezeknek a bombáknak az elkészítése és elkészítési módja elég jól utolérhető egyébként a Dark felületen. Folytatottak az éjjel az ukrán támadások a Kurszki területen. A kormányzó tájékoztatása szerint 4 ukrán rakétát és 4 drónt semmisítettek meg az orosz haderők. Közben a nyugati szövetségesek számára sem világos, hogy mi a célja Ukrajnának az orosz területekre átnyúló támadással. Amerikai és uniós illetékesek ugyanakkor támogatják a részben nyugati fegyverekkel zajló akciót. Eközben ukrán értesülések szerint a nyugati vezetők arra akarják rábírni a kijevi vezetést, hogy sorozza be a 18 és 25 év közötti fiatalokat is. Őket ugyanis hatékonyabbnak tartják, mint a 40-45 éves korosztályt. A barcelonai rendőrség hajtóvadászatot indított Carles Puigdemont ellen, aki 7 éves önkéntes száműzetése után titokban visszatért Spanyolországba, hogy részt vegyen a katalán parlamenti ülésen. A volt katalán elnök pártja gyűlésén bukkant fel csütörtök reggel, ahol rövid beszédet mondott a szimpatizánsoknak, majd eltűnt a színfalak mögött. Azóta sehol sem látták. Támogatói és testőrei segítségével tört át a tömegen Carles Puigdemont csütörtök reggel, hogy eljusson a katalán parlament közelében felállított emelvényhez. Az egykori vezetőt hatalmas éjjelzéssel fogadta a mintegy 2000 szimpatizáns. Az Együtt Katalóniáért párt vezéralakja 2016 és 2017 között vezette a tartományt, mielőtt a spanyol legfelsőbb bíróság által törvénytelennek ítélt függetlenségi népszavazás után elmenekült Spanyolországból. Híveinek most azt mondta, azért jött haza, hogy emlékeztesse az embereket, a katalánok nem mondanak le az önrendelkezés jogáról, a népszavazás megtartása pedig nem bűncselekmény, és soha nem is lesz az. 7 éven át üldöztek minket, mert meg akartuk hallgatni a katalán nép hangját. 7 évvel ezelőtt nagyon kemény elnyomás indult, ami börtönbe és száműzetésbe vetett minket, ami több ezer ember életét befolyásolta, mondván szeparatisták vagyunk. Néha csak azért, mert katalánul beszéltünk. Gyanúsá vált, ha valaki katalán, mondta a volt elnök. Puigdemont bírálta, hogy az elszakadáspárti katalán politikusok és aktivisták számára közkegyelmet biztosító, május végén elfogadott amnestia törvény ellenére vele és több társával szemben továbbra is érvényben van az elfogató parancs. A spanyol legfelsőbb bíróság állásfoglalása szerint ugyanis a törvény nem vonatkozik a volt elnök esetére, aki ellen közpénz hűtlen kezelése miatt emeltek vádat, egy másik eljárásban pedig terrorizmus gyanújával érintett. Nem tudom, mikor látjuk újra egymást, de bármi történjék is, újra kiálthatjuk együtt, hogy éljen a szabad Katalónia, fogalmazott a 61 éves politikus, majd nyugodtan összehajtogatta a kezében lévő papírt, és eltűnt a színfalak mögött, mielőtt a rendőrség közbeléphetett volna. Azóta mindenki azt találgatja, hogy hova tűnhetett a gyűlés után. Felkutatására hajtóvadászat indult, a rendőrség ellenőrző pontokat állított fel a Barcelonából kivezető utakon, a városban ezért hatalmas torlódás alakult ki. Szerintem Puigdemont nagyon okos, pontosan tudta, hogy el fog jönni és mit fog csinálni. A rendőrség keresi őt, de nem fogják megtalálni, mondta egy nő a dugóban várakozva. A rohamrendőrök az elnökválasztás idejére a katalán parlamentet is körbevették, ahova egyetlen ellenőrzött bejáraton lehet csak bejutni, miközben Puigdemont híveit megpróbálták távol tartani az épülettől. A szökésben lévő politikus nem jelent meg az ülésen, ami így a tervezetnek megfelelően zajlott.
Donald Trump három televíziós elnökjelölti vitát jelentett be Kamala Harris-szel, a demokrata párt elnökjelöltjével. A volt amerikai elnök azt mondta, hogy három televíziós csatornával már csak nem végleges megállapodás született a viták közvetítéséről. A bejelentés szerint a Fox News hírtelevízió szeptember 4-én, az NBC szeptember 10-én, míg az ABC szeptember 25-én lenne a vita házigazdája. Donald Trump reményét fejezte ki, hogy a demokrata párt kampánytörzse beleegyezik majd a kitűzött dátumokba, és hozzátette, hogy fontosnak tartja a vitát demokrata párti ellenfelével. Ma van a Nagasaki elleni atomtámadás 79. évfordulója. 1945. augusztus 9-én, három nappal a Hiroshima-t ért támadás után erre a japán városra is atombombát dobott egy amerikai B-29-es bombázó. A robbanások majd az azt követő radioaktív sugárzás százezrek halálát okozta. 1945. augusztus 15-én Hirohito császár bejelentette a Szigetország kapitulációját. A történészek mind a mai napig vitáznak arról, hogy szükség volt-e a két atombomba ledobására. Összeöntötték a Kárpát-medencében összegyűjtött búzát Somogyváron. A több száz tonna gabona adománnyal a rászorulóknak segítenek idén is a gazdák. A Magyarok Kenyere 15 millió búzaszem programhoz minden évben sokan csatlakoznak. Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszter arról beszélt, hogy Magyarország azon országok közé tartozik, amely nem csak önmagát képes élelmiszerrel ellátni, hanem még egy magyarországnyi embert. A magyar jelen és jövő egyik legnagyobb és legfontosabb kérdése éppen ezért, hogy lesz-e új nemzedék, hogy legyen gazdálkodó új nemzedék. Lesznek-e olyanok, akik azok helyére állnak, akik most viszik a vállukon a mezőgazdaságot, és akik vidékfenntartó és nemzetmegtartó küldetést vállalnak. Éppen ezért a legfontosabb, és a mai közösségi élmény is ezt erősíti, hogy a 21. században is Magyarországnak szüksége van erős mezőgazdaságra, és szüksége van mindarra, amelyet a települések, falvak a nemzet életében játszottak és játszanak ma is. Idén is megrendezik a Magyar Ízek utcáját az államalapítás ünnepén. A most 15 éves gasztrokulturális vásár ismét felvonultatja a Kárpát-medence magyar és nemzetiségi ételeit. Az érdeklődők pedig megkóstolhatják a Szent István napi kenyeret, valamint Magyarország tortáját és cukormentes tortáját is. A nyár legnagyobb gasztrokulturális vására Szent István ünnepén ismét felvonultatja a Kárpát-medence magyar és nemzetiségi ételeit. Idén már 15. alkalommal rendezik meg a Magyar Ízek utcáját. A háromnapos rendezvénysorozat idei fő témája a bográcsosok, a tűzön főtt ételek lesznek. A már megkerülhetetlen karcagi pörköltön és a csángó húsos galuskán túl olyan ételeket is kóstolhatnak a résztvevők, mint a szarvastokány, a cigánykáposzta vagy a káposztás passzúj. Nagyon szeretünk enni, és valami olyasmit sikerül azt hiszem az emberek tányérjába tenni, ami nagyon, nagyon vágyott. A saját kultúránkat, a saját kultúrán gazdagságát tudjuk megmutatni. Mindig kérdezik, hogy kiknek készül ez a rendezvény, nekünk, magunknak. A magyar és nemzetiségi ételek mellett idén is megízleheti a közönség a Szent István napi kenyeret, ami a szakmai zsűri döntése alapján egy balmazújvárosi családi pékség, nagyapám kenyere burgonyával elnevezésű kovászos kenyere lett. Én már a harmadik generációs tag vagyok. Nagyapáról, apáról, apáról, fiúra száll a tradíció. Mindenféleképpen szerettük volna megmutatni, hogy az ország legjobb kenyerét tudjuk elkészíteni. Ez sikerült is, és a névválasztásban is a generációkon átívelő tradíciónak szerettünk volna örvendezni, és azért választottuk ezt a nagyapám kenyerét, hogy nagyapánk előtt tisztelegjünk. A legnagyobb hazai gasztronómiai eseményen a hagyományokhoz hűen az idei év országtortája is kóstolható lesz majd. A Mákvirág fantázia nevű sütemény készítője szerint a torta a mákos tészta emlékét, a kertben leszakított fekete ribizlit és a friss süteménnyel kínáló nagymamáját idézi meg. Nagyon nagy boldogság, nagyon nagy elismerés, ez egy szakmai díj, úgyhogy azt hiszem, hogy nagyon-nagyon rövid idő alatt értem el ezt a szakmai sikert, és ami viszont még talán ennél is fontosabb az, hogy a milyen tesz a publikumnak, hogyan fog tetszeni, hogy ízlik-e nekik, illetve hogy ez továbbiakban fennmarad-e. A díjazott tortákat, köztük egy szegedi cukrászpáros alkotását, a cukormentes Zöldmálna fantázia nevű kreációt,
augusztus 19-től lehet megkóstolni a Várkert bazárban és országszerte több száz cukrászdában. És ez volt a híradó, most pedig jön a Nemzeti Sport híradó Urbán Ádámmal. Nézzenek minket továbbra is!